Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Örülök, hogy itt vagytok ezen a webináron. Én nem is húznám az időt, ugye ez felvételről megy, úgyhogy el is kezdeném. Ugye ez tegnap lett volna megtartva élőben, most pedig felvételről nézitek. Megmondom őszintén, hogy volt technikai gond is. Ez itt a nagyobb probléma az volt, hogy megijedtem. Mégpedig azért, mert én azt a mintát kaptam otthonról, hogy ha nem vagy tökéletes, nem vagy jó. És mivel nem volt tökéletesen kivitelezve, nem voltam olyan állapotban, és nem volt kivitelezve, ezért hát ugye kettő lehet, ugye azt üss vagy fuss, úgyhogy én a nyúlcipőt választottam, nem egy elegáns megoldás, de én ezt választottam, és ezt írtam nektek. Ezért elnézést kérek, de viszont elismerem, hogy én voltam a hibás ebben. Most viszont megpróbálom előadás formájában ezt nektek átadni. Úgyhogy ez egy nagyon jó dolog, hogy nekem is, aki ugye 38 éves vagyok, és most már lassan 20 éve foglalkozom ezzel az önfejlesztéssel, még mindig vannak ilyenek, hogy olyan helyzetek vannak, és ha olyan helyzetekben, akkor az ember megijed, és ugyanaz a minta jön vissza, mint amit a gyerekkorában is kapott. Jelen esetben számomra és nekem az volt, hogy ugye mondtam is az előbb, hogy ha nem vagy 100%-os, akkor nem vagy jó, és az egész tökéletesnek kell lenni. Nem vagy tökéletes, és képzeljétek el, hogy én mindig, amikor ki kellett állni, felállni, akkor én nagyon-nagyon izgultam. Lehet, hogy azért nem voltam felkészülve, általában szerintem azért ez volt, és mindig rossz élmény volt ez az egész. Ugye a tanárok meg nem biztos, hogy úgy álltak hozzá. És nem volt eszközöm ezt felülírni, nem volt eszközöm, hogy ezt az egészbe fejlődjek, illetve halogatós voltam. A mai napig az vagyok egyébként, hogy halogatok. Próbálom levetkőzni, de hát gyakorolni kell, hogy ezek a rossz minták nem fognak elmúlni. Ugye most mondjuk 38, ugye most kaptam 30 évig gondolkoztál valahogy, 3 év múlva talán meg fog változni az a minta, amit te kaptál. De ezen dolgozni kell. Ha valaki nagyon sokat kapott, mint például mi is, akkor ezen sokat kell dolgozni. De nem lehetetlenség. És ezt akarom azzal még elmondani, hogy mi, akik mérgező családból vagy diszfunkciós családból származunk, nagyon sok dolgunk van ezekkel. Nagyon sok dolgunk van azokkal, hogy feldolgozzuk, szembenézünk velük, azokkal a rossz mintákkal, amit nem mi vagyunk, higgyétek el. Én nekem is tegnap újból szembesülnöm kellett vele, hogy az nem én vagyok. Mi nem ezek vagyunk, hanem azok vagyunk, hogy igenis, szembe kell nézni, meg kell csinálni, és újból. Ezok, amiket mi üzemeltetünk, programokat, azokat mások írták meg nekünk. Megírták az osztálytársak, a tanárok jelen esetben, a szülők, a nem foglalkozással, az érzelmeknek a nem beszélésével. Ezek mind ők írták meg. És sajnos mi olyanok vagyunk, hogy ezeket mind elmentjük, és utána majd kiadjuk magunkból. Nyilván ez nem egy jó dolog. Na mindegy, ennyi a felvezetésnek, és akkor elkezdem a webinárt. Készültem nektek előadással is, tehát ilyen szöveges dolgokkal, és a másik is, hogy a előadás, képzeljétek, hogy 8 órakor lett volna tegnap ugye a webinár, este 7 órára lettem kész vele. Úgy, hogy a párom a másik szobából segített nekem, hogy minden ott legyen, vesző ott legyen, helyesírásiban legyen benne, és egész délután felle járkáltam. Ugye mi a Mátrában lakunk, hála Istennek, hogy erdős szélén, és felle járkáltam ki, vissza, hogy is lesz, mint is lesz, mit kell mondani. Úgyhogy
most nincsen semmi lepróbálva, úgyhogy így mondom nektek, ahogy van. Úgyhogy ez is egy jó tanulság az, hogy igenis azt a programot, amit mi kaptunk, felül lehet írni, felül is kell írni. Úgyhogy el is kezdem. Úgyhogy üdvözlök még egyszer mindenkit. Erről lesz ma szó, örökölt mérgező önyei minták, és hogyan vedd észre. Ez konfliktus helyzetben is. Menjünk tovább. Ugye csináltam nektek, e-mailbe elküldtem egy tesztet, amit lehetett rá válaszolni. 38-an töltöttétek ezt a tesztet, és a 30 és 55 év közöttiek voltak, akik ugye ezeket kitöltötték, mindig nő volt, és a tesztnek a célja pedig az volt, hogy az alapvető szükségleteiket felmérje, hogy az anyától mit kapott, vagy mit kaptatok. Ugye elég sok jel volt, 40 kérdés, meg volt egy pár, ami nem arról szólt, de itt vannak a különböző, ugye 4 darab szekció volt ennek az egésznek. Ugye volt egy a kötődéssel kapcsolatos, volt az, hogy ha azt válaszoltad, akkor bántottak, manipuláltak, ugye ez mind az anyai kapcsolatra vonatkozik. A hiányod volt érzelmi támogatásból, gondoskodásból, empátiából, és ezt kaptad ugye tökéletlen, rossz, értéktelen és kritikus volt anyuddal szemben. Ahogy mondtam is, ugye 38-an töltöttétek ezt ki, úgyhogy így néz ki ez, úgyhogy a kötődéssel és az érzelmekkel volt itt a legnagyobb visszajelzés, hogy ott nem kaptuk meg azokat az alapvető szükségleteket, amiket meg kellett volna kapni. Alapjába véve egy gyermek azért, ha ezeket nem kapjuk meg, akkor itt azért súlyos dolgok vannak. Ugye magamból is elmondhatom, hogy egy érzékeny ember vagyok. Nagyon gyorsan felfigyelek arra, hogyha valaki nem úgy beszél, nem olyan hangsúlyban van, nem úgy kommunikál a másikkal, ezeket messziről, hogyha vagyunk egy bevásárlóközpontban is, és látom már a másiknak az arcát, én már akkor rögtön egy képet hozok magamba, de viszont utána megvárom azt, hogy ő hogy kommunikál, és akkor utána pedig leszűröm azt, hogy ő valójában milyen ember. Hogyha meg konfliktus van, akkor még nagyon-nagyon érzékeny vagyok arra is, hogy mit mondott, hogy mondta a másik is. Mindegy, most ebben nem megyek bele. Tehát ez a kettővel volt, ugye, ez a kettő kiemelkedő volt. Ugye ez 39% volt a kötődés, az érzelmi pedig 30% volt, ugye, kereken. És akkor menjünk tovább. Ha itt vagy, valószínűleg ez a helyzet jelenleg, ezeket tapasztalod az anyai mintáiddal kapcsolatban. Irányítás, kontroll, elnyomás és folyamatos hasonlítgatás. Nem tartja tiszteletben édesanyád a határodat, az érzéseidet, és azt, hogy neked is vannak jogaid. Nem tudod, hogy kezdj bele, és eszköztelennek érzed magad. Ugye én is nagyon-nagyon sokszor, amikor szembesültem azzal, hogy is kell tovább, egyszerűen nem tudtam az eszközöket, hogy hova forduljak, kihez forduljak, és mit csináljak, tehát mit lett volna jó. És az a probléma ezzel is, hogy mi gyerekkorunkban nem kaptunk jó mintákat, hanem egy rossz mintát kaptunk, és a rossz mintát azt üzemeltetjük folyamatosan az életünkben, és most bele fogok menni abba is, hogyha ne várjuk az édesanyáktól azt, hogy ők eszközöket fognak nekünk adni. Hisz ő gondolkodott valahogy, azt a mintát látta ő is, vagy azért majd később belemegyek, és azokat adta tovább. Tehát ő nem fog tudni eszközöket adni. És itt gyorsan én nem akarok az édesanyákat szemrehányást tenni, vagy nem akarom bántani, és nem akarok, nem tudom, hogy én majd megmondom, hogy ők milyenek voltak, és ilyenek. Ezt mindenki magának kell eldönteni. Én nem akarom, még egyszer mondom, bántani őket, de szeretnék, még egyszer mondom, eszközöket adni neked a kezedbe, és segíteni, hogy te is ezt túltedd magad, elkezd feldolgozni, és haladj az utadon, hiszen nem ér annyit egy ember élet, hogy ezeket a cipeljuk végig, és utána adjuk tovább. Úgyhogy menjünk tovább. Azt érzed belülről, hogy nem vagy elég jó. Nem akarsz olyan lenni, mint az anyukád, és nem akarod ezt továbbadni ugye a gyerekeknek, vagy a gyerekeidnek. Ha itt vagy, valószínűleg ez a helyzet, ugye érzelmi szükségleteid nem voltak kielégítve, támogatás, figyelem, szeretet,
jelenleg nincs elegendő tudásod a megismeréshez, új minták kialakításához. Folyamatosak az ismétlődések, és ugye itt jön be nagyon-nagyon fontos dolog, hogyha az ismétlődések jelen vannak az életedben, akkor ez egy intőjel, de bárkinek az életében az egy intőjel, hogy ott valami probléma van, ugyanaz a minta jön vissza. Ez lehet nem csak az édesanyáddal, hanem a más kapcsolatokban is. Lehet, hogy az anyukádtól kaptad, de ha hasonló van, akkor elindul az a program. Nézd meg, amit elmondtam a legelején én is. Kiskoromban féltem az emberek előtt, és nem mertem kiállni. És most azzal, hogy egy ismeretlen, egy webinárt kellett volna tartani élőben, megijedtem, hogy lesz, mint lesz, ki hogy fog reagálni, és ilyenek. És itt kell elmondjam a saját sztorimat is. Ugye, hogy olvastad a legelső e-mailt, akkor bemutatkoztam, de bemutatkozok megint, ugye Rudas Istvánnak hívnak. Szeretnék segíteni neked abban, hogy jobban megismerd magadat, az anyai mintáidat fel tudod dolgozni. Én egy alkoholista édesapa és egy érzelmileg elhanyagoló édesanyja mellett nőttem föl. Nagyon-nagyon nehéz volt a gyerekkorom, abból is, hogy nem voltak nagyon barátaim. Én emlékszek rá, hogy 3 hónapot, tehát a nyári szünet, amikor általános iskolás voltam, akkor fent, nem mondom, hogy bezárva, de egy szobába töltöttem el, tévét néztem, játszottam, és nagyjából ilyenek, és így visszagondolva nagyon furcsa volt, hogy a többi osztálytársam pedig kint van, és játszik. Úgyhogy, és nem csak ez, hogy bezártak, nem erről van szó, hanem amikor konfliktus helyzetbe is kerültem, akár az osztálytársakkal, akár a tanárokkal, akkor, amikor hazamentem, így utólag most már tudom, de akkor nagyon-nagyon fájt, hogy nem védtek meg, érzelmekről ugye nálunk nem volt szó, ha el is mondtam, akkor csak úgy legyintettek, vagy meghallgatták, aztán nagyjából nem tudtak velük ők sem mit kezdeni. Most már tudom, hogy azért, mert őnekik sem volt olyan más mintájuk. Elmondom az én anyukám, hogy mit kapott. Az én anyukám egy nagy családban nőtt föl, 4-en voltak testvérek, 4 nő, 4 hölgy. És elmesélte, és ez nagyon-nagyon fülön csapott akkor annó, hogy amikor ő érettségire ment, akkor az érettségén senki nem volt ott a családjából. Az apukája akkor már sajnos meghalt, de az édesanyja annyit dolgozott, hogy nem volt ideje arra, hogy érzelmeket adjon át, nem volt ideje arra, gondold el, hogy a saját gyerekének az érettségére elmenjen. Tehát az ünnepségre elmenjen. És ezt elmondta, akkor nem is nagyon, nem volt olyan nagy hangsúly erre nálam akkor, de most már tudom azt, hogy nem kapta meg azokat ő sem, amiket én sem, és nem tudta továbbadni. Az apukám pedig örök gyerek volt világ életében, ő pedig egy nagyon-nagyon szigorú, ugye nekem nagypapám, ő pedig apukája nőt nevelt föl, aki nagy beosztásban volt, sok ember tartozott alá, és a fegyelem volt mindenhol, és nyilván ezt valahogy ő neki le kellett vezetnie, ő az alkoholhoz nyúlt. Ugye ezt a mintát én is leutánoztam, most már 3 éve, 2 hónapja alkohol nélkül élek, és nem is hiányzik. De viszont még erre vissza kell térnem, hogy az alapvető szükségleteim, azok nem voltak nekem se kielégítve. Tehát nem volt azért szeretet, nem volt a kötődés kialakítva. A figyelem, az, hogy csináld, mint csináld, és ez nagyon-nagyon meghatározó volt az életemben. Akár a párkapcsolatban is. Sőt, a párkapcsolatban is nagyon-nagyon meghatározó volt. És akkor úgy, amikor ezekkel szembesültem, akkor jöttem rá tényleg arra, hogy ezzel foglalkoznom kell. Az alkoholista állapotomban is már rájöttem, hogy ezzel foglalkoznom kell. De nem tudtam, hogy könyveket olvastam, meg videókat néztem, de hát azért sok-sok évnek el kellett tenni ahhoz, hogy változást érjek el magamban. És 3 hónap, 2 évvel ezelőtt, erre kristálytisztán emlékszek, nagyon-nagyon rosszul voltam. Tehát én 3-szor voltam azt hiszem sürgősségén,
és hasnyálmirigy gyulladást kaptam. Ugye az alkohol az a legjobb feszültségoldó, de viszont belülről, tehát itt belülről, az felold azért jó mindent. És megittem nem is el akarok nagyon kitérni, megittem egy liter pálinkát, és akkor utána 4 napig ott végül is haldoklás volt. És jöttem ki a WC-ről, ugye ott már 4 kézláb volt, felmentem az ágyra, ott a barátnőm, akkori barátnőm, most már ez a párom, törölgette fölfele, és így valami jött belém, hogy én nem akarok ilyen életet, nem akarok ilyen rosszat. És az volt a jó, hogy a biztonságos kapcsolatot ő adta meg nekem. És akkor döntöttem el, hogy itt a vége. És mondtam neki, hogy soha többé nem fogok inni. És azóta sem ittam, mindenféle gyógyszer nélkül, elvonó nélkül letettem. Nagyon-nagyon nehéz volt. Az ürességérzés, a céltalanság, nem tudsz magaddal mit kezdeni. Ezek végig kísérték az 1-2-3 fél éves ciklusomat, és azóta is alkohol nélkül élek. Ezt csak azért mondom el megint, hogy van kiút, mindenből van kiút, csak ugye meg kell találni. Kinek több, kinek kevesebb, van egy életkevés arra, hogy megtalálja. De most itt vagytok, úgyhogy menjünk tovább. Még mielőtt tovább megyünk, még a végét elmondom. Tehát ugye nekem volt ez az alkoholizálásom, és akkor utána szembesültem azzal, hogy mennyire fontosak a minták, mennyire fontosak az, hogy honnan kapjuk, mint kapjuk. És akkor elkezdtem ezekkel foglalkozni, nagyon sok képzést elvégeztem, nagyon sok embernek segítettem, hála jó Istennek is, és köszönöm, hogy segíthettem nekik. És most itt vagyok, és most szeretnék nektek segíteni. Úgyhogy menjünk tovább. Rád melyik jellemző? A, B vagy C? Tisztában vagyok a szülői mintámmal, tudom, hogy vannak, de most szeretnék többet tudni róluk. Tisztában vagyok, és változtatni akarok rajta. Csak nem látom pontosan. Tehát melyiket? A, B vagy C? Ha van chat, akkor a chatben, ha nem, akkor pedig magadban, hogy A, B vagy C szeretném, vagy pedig leírod. Az is nagyon jó. Oké. Kinek való a mai webinár? Jó helyen vagy, ha édesanyja vagy, és a kommunikációs eszköztáradat szeretnéd fejleszteni, megvédeni magadat, és jól reagálni a kapcsolatokban, feldolgozni az örökölt mintákat, és ezeket nem továbbadni, és megoldásokat szeretnél. Ha te is hallottál már, hogy hálásnak kell lenned, és hálásnak kell lenned azért, hogy felnevelt, és megszült az édesanyád, akkor ez mindenképpen neked való. Kiegyensúlyozottabb és nyugodtabb, boldogabb életre vágysz, és eszközöket szeretnél. Mai célom mutatok 3 tévhitet, ami akadályoz téged abban, hogy belevágja a rossz mintáit feldolgozásába, és megmutatom, hogy melyik a leghatékonyabb eszköz, módszer, amivel elkezdheted ezt majd, illetve felülírni a szülői mintákat. Miért érdemes nem hallgatnod? 18 éve foglalkozom önfejlesztéssel, önismerettel, írom a saját könyvemet, ami várható november vagy október végén jelenik meg. Remélem, hogy sokaknak fog segíteni. Itt le lesz írva azért sok minden, illetve megoldások is lesznek benne. Saját módszert és eszköztárat alakítottam ki. Ugye nekem az volt mindig a problémám, hogy hiába olvastam a rengeteg, tényleg az összes egyetemi könyvet elolvastam, ami ebben a témában van, de nem állt össze. Nekem nem volt jó, ugye volt kognitív, meg minden ilyesmi, meg pszichodráma, de nem állt úgy össze. És akkor létrehoztam egy saját rendszert, amit majd meg fogok mutatni, és ugye több évi kutatás, ez tényleg az, amikor én abba hagytam az ivászatot, akkor ugye ott rengeteget elkezdtem olvasni, tanulni, tényleg azt kell mondani, hogy annak a terméke, amit most meg be fogok mutatni. Úgyhogy ha te is szeretnél jelentkezni, akkor majd a webinár legvégén tudod majd ezt megtenni, és akkor megmutatom, hogy azt hol tudod. És akkor ez 2 darab kép, mind a 2 Horvátországba készült, hogy ez lennék én, a bal oldali kép, hogy ez tavalyi kép. A bal oldal ez valahonnan, nem tudom, jöttünk azt hiszem hajótúrából jöttünk haza, és ott készült már a parton. És a másik kép, a jobb oldali kép, ott pedig azt hisztek, hogy megőrültem, de közben nem, hanem törölközővel legyezek. Már most tudni kell, hogy én szállodában dolgoztam, és nagyon szerettem a szállodai szakmát.
ott voltam több részlegen, de inkább a wellness részlegen voltam én, ott voltam a wellness részleg vezető, sauna science, nem tudom, ki tudja, mi az a sauna program, sauna science, és én ott sauna science-okat tartottam, amikor különböző 5-6 illatokat vittünk be, ez 15 perces sauna program, felöntjük a kályhát, van hozzá zene, én nagyon szeretem a verseket, én a Márai Sándor-féle verseket nagyon-nagyon szeretem, ugye most Csórics Balázs azokat is mondja föl, imádom őket, ezeket mindig betettem az elején, és akkor bement a 13-14 perces sauna program, 5-6 darab illat, tematikára volt felépítve, francia, spanyol, olasz, orosz, mi volt még, török, arab, ezeket nagyon-nagyon szerették a vendégek, és akkor ugye azt kell csinálni, hogy a törölközővel tudsz mutatni ilyen flickflackokat is, hogy így tudod, úgy tudod húzni, illetve a ventilációt csinálsz a vendégek közül, és akkor ki is ráz őket, és akkor ez egy jó eső érzés. Úgyhogy ezt csináltam, ez a jobb oldali kép, ott is gyakoroltam egyébként. És akkor Lacinak a története jön most. Laci azzal keresett meg, hogy szeretne változni, mert nem érzi jól magát. A következőket tudni kell róla: 48 éves, egyedülálló, visszahúzódó, nem mer az emberek előtt megszólalni, vagy csak nagyon nehezen és zavarban van, ha nézik. Nehezen megy a saját magáért való kiállása, és anyukájával jó kapcsolat, de viszont 6 éve ugye elhunyt az édesapja. Ugye Laciról még annyit kell tudni, hogy tényleg egy ilyen visszahúzódó emberke, aki az légynek nem ártana. Tehát ő annyira. Nagyon megszerettem őt, nagyon jó fej, és eljött, ugye, hogy segítsek neki. Ő neki nagyon-nagyon problémája volt azzal, hogy ő hárított. Nagyon sokat hárított. Nem akart tisztában lenni azzal, hogy tehát amikor én felhoztam, hogy a szülőkkel kellene foglalkozni, akkor rögtön másra, vagy elterelte a témát. És majd látjátok is, hogy ő inkább ilyen homeopátiás módszerekkel próbálkozott, illetve hogy beszélget, cseppeket szedett, félre ne értsétek, nincs ezzel semmi gond, de ő neki ez nem használt. És nagyon-nagyon nehéz volt rávezetni arra, hogy itt más van. És akkor lássuk az ő. Igen, azt mondtam, hogy homeopátiás úton más emberek, illetve saját maga könyvek és videók által próbálkozott feltárni azt, hogy miért ő ilyen. Tehát Laci nem volt tisztában, csak azt látta kívülről, hogy nem tud ismerkedni, de viszont benne van a vágy, hogy szeretne, nem tud kiállni magáért, és ez nagyon-nagyon probléma volt már ő számára. És az egyik el is hanyagolta saját magát is. Amivel eddig próbálkozott, hogy ezt elmondtam, nem használt, nem segített neki, hogy jobban legyen, és mindig vártam, hogy jobban lesz, de különösebb egyébként azért nem történt. Tehát bevette a cseppeket, minden, várjunk, akkor biztos lesz hatása, úgyhogy ilyesmi volt. És akkor a legelső, amikor elkezdtem dolgozni, ugye a legelső ülésnél ezeket állapítottam meg nála, hogy nincs tisztában a saját szükségleteivel, mit kapott és mit nem. Ha a szülőket felhozom, ugye leblokkol, terel, önbizalomhiányos, ugye ezt nem kell elmondanom, hogy aki nem tud kiállni magáért, az azért önbizalomhiánnyal küzd erősen. Nehezen viseli kritikát, könnyen ideges lesz, de ugye ezt magába, tehát még arra se volt mersze, hogy ezt elmondja, nem saját magába zárta. Ha volt probléma, ugye akkor nem beszélt róla, inkább az a jó szőnyeg alá söpréses állapot volt. És akkor a fő kifogások: nehezen ment a munka, mert nagyon sokszor terelt és nem akart szembenézni a múltjával, azt hajtogatta, hogy más miatt ilyen. És akkor belejött az is, hogy ilyen más volt mindig a hibás, hogy ő ilyen. Őt elküldték, azt hiszem, Pannonhalmára, középiskolába, ugye ott az egyháziskola, és akkor hibás volt az, egyébként ott jól érezte magát, akkor hibás volt az, hogy más, tehát nem mert magáért felelősséget vállalni abszolút, tehát ez abszolút kijött a beszélgetésünkből. Sokszor kellett neki futni egy gondolatnak és egy állításnak,
olyan volt, mintha nem akarna változni, és a szerelmes lett volna a saját szenvedésébe és a másoknak a mutogatásába. Ugye ez is egy jó példa arra, hogy aki nem akar változni, felelősséget nem vállal. És ha nem akar vállalni, akkor nem akar változni. Úgyhogy ez nagyon-nagyon jó. És az, hogy tehát jó nekem, ugye, mert ez egy intőjel arra, hogy ott valami gond van, valami változni. Tehát ott el kell kezdeni belemenni, elkezdi ásni, hogy ott mi történt. És azt is láttam tőle, hogy fél, nem mer lépni. Ez olyan lett volna, mint amikor tudod, a kisgyereket viszik az utcán, és akkor az anyuka fogja a kezét, és akkor gyere, jó lesz neked, gyere velem szépen. És akkor amikor odaérsz, akkor megkérdezi a gyerek, amikor odaértetek, megkérdezi a gyerek, hogy anya, most akkor örülni kell? És akkor örülni, fiam, gyerek. Úgyhogy nagyon-nagyon nehezen ment vele a munka, de végül is elkezdtük. Az elején nagyon sok elhárító mechanizmust kellett kikerülnünk. És ilyenkor én azt szoktam csinálni, hogy nem neki megyek, hanem inkább megkerülöm, mert ha neki megyek, akkor még nagyobb blokkot fog magába csinálni, és akkor még jobban taszítani fog engem is, és nem fog engem elfogadni. És én mindig arra törekszem, hogy engem, mint embert fogadjanak el úgy, hogy én segíteni szeretnék. Én ott vagyok, hogyha én is átmentem ezeken. Én mindig ezt szoktam mondani, hogy én is átmentem azokon, amiken most te szembesülsz. És akkor egy kicsit meg is nyugszanak, meg ugye hetente Lacival azt hiszem 2-szer találkoztunk, de mondtam neki, hogy ha bármi gond van, nyugodtan hívjon föl, vagy írjon rám, és akkor videóban ezt megbeszéljük. Volt is rám példa egyébként, hogy felhívott. És akkor mondjuk tovább. És akkor itt volt a megoldás, hogy az volt a hiedelmem, hogy a szülők jót akarnak neki. A szülők jók. És itt jön az, hogy az édesanyja egy olyan típusú volt, aki, tudjátok, aki mindent megold. Mindent megold, a férje pedig olyan volt, aki csak legyen békesség, legyen csendesség. Az édesanyjában is benne volt, de viszont irányítani akar, és hogyha úgy van, akkor legyen csendesség, és akkor mindenki maradjon úgy. És a férje is olyan volt, hogy sokat dolgozott, nem szólt soha semmiért, ugye régi rendszer volt, ugye most Laci ugye 48, tehát a szülei is azért benne vannak a korban, vagy benne voltak. És az asszony főzött, odahozta az ételt, férfi lefeküdt, és nagyjából ebből állt az életük. És itt nagyon sok mindent az Lacinak nem tudtak átadni. De viszont, amikor elkezdtünk azzal dolgozni, hogy a családi hiedelemrendszereket, és elkezdtem ezeket megpedzegetni neki, hogy a apuka ilyen volt, az anyuka ilyen volt, ilyenkor még nem történik változás, és nem is történet. De amikor ugye az őrán való, tehát az anyuka, az apuka milyen volt, és hogy őrán milyen hatással volt, de viszont külső szemlélővel mindig ezt beszoktam hozni. És akkor úgy látta, hogy ugye ő kívül volt ő, volt a két szülő, és hogy ők hogy működtek, mi volt ez a dinamika. És ez általában szokott segíteni. És neki is ilyenkor jött be. Nem szólt egy szót sem, csak így elgondolkodott, és akkor tudtam, hogy ott valami változás lesz. És akkor igen, viszont itt meg is ijedtem én is, hogy a fájdalmas lesz, és nem tud szembenézni vele, ott mondtam neki, hogy nyugodtan hívjon, akkor megijedés abba hagyja. Hála jó Istennek, hogy nem történt ilyen, átvettük a hiedelemrendszert, a gyermekkorban ki nem elégített szükségleteket, ugye a biztonság, szeretet, átvettük a gátló parancsokat, az én állapotokat, átvettük azt, hogy az anyuka milyen én állapotból beszélt folyamatosan felé, az apuka milyen én állapotban volt, illetve ő is, hogy ugye általában gyermeki. És itt még egy nagyon fontos dolgot behoznék. Ugye legelején mondtam azt, hogy nem mertem tegnap ugye megcsinálni ezt a felvételt. Akkor, amikor ilyen szituációk vannak, és ismétlődő szituációk vannak, akkor általában a gyermekéned van megszorítva, és azt a programot futtatod, ami gyerekkorodban volt. És Laci is ezeket futtatja, és amikor ezekkel szembesült, akkor ez nagyon nagy felismerés volt neki is, hogy
valójában mit futtat. Van, amikor ez is elég, de neki még ez nem volt elég, úgyhogy ezt végig kellett csinálni az egészet. Belementünk még a sémákba is, úgyhogy ő is nagyon-nagyon szerette ezeket a sémákat. Ugye ezt elmondtam, hogy megtudtuk, hogy a családban az apa az alárendelt szerepben volt, hogy ne legyen semmi baj, hallgassuk, dolgozzunk, és Laci maximálisan nővele azonosult. Tehát a megküzdési stílusa az volt, hogy azonosult az apjával, és ugyanazt csinálta, mint az apja. Az anya intézett mindent, ugye gondoskodott a családról, manipulatív volt. Ugye itt is, hogyha valaki manipulatív, akkor általában irányítani akar. Ha irányítani akar, akkor manipulatív. De hogyha manipulatív és irányítani akar, akkor neked jót akar-e? Ez itt a kérdés. És általában a válaszom az, hogy nem. Itt ilyenkor akkor vagy jó, hogyha azt csinálod, amit ő mond. Akkor vagy jó, hogyha úgy történik minden, ahogy ő akarja. És általában ez egy intőjel arra, hogy egy mérgező kapcsolatban vagy. Nem volt a családban szó érzelmekről, szeretetről, és azt nem is látom most, hogy otthon a családban csendre intett az anyja, igen. Az volt az utolsó, csak nem látom, ilyen kicsivel van írva. Oké. És akkor összegezve, Lacinak 28 hétre volt szüksége arra, hogy változzon, és eltanulja és megtanulja az új mintákat. Nagyon-nagyon fontos az, hogy rengeteget gyakorolunk ilyenkor, és Lacival is rengeteget gyakoroltunk, hogy legelőször önbizalmat kell az embereknek adni. Az önbizalmat úgy lehet elérni, hogyha nap mint nap gyakorolsz hozzá és érte. Tehát ez nem lesz az, hogy most gyakorolunk, elalszol, és akkor holnap már önbizalmad van. Nem. Azokban a szituációkban, amikor félsz, bele kell menni. Nyilván, hogyha van melletted valaki, akkor az sokat tud segíteni, de ki kell állni, és fel kell vállalni. Lacit meg kellett tanítani arra, hogy ne abból az én állapotból beszéljen, amikor megszólítja ugye az édesanyja. Amikor ugye a játszóképletet is tanítom, akkor mindig azt szoktam, azt mondom, hogyha ugyanúgy abban az én állapotban vagy, nem tudunk megváltozni. De hogyha egy másik én állapotot felveszel, akkor már tudsz más hangon beszélni, és akkor szokták azt mondani, hogy te megváltoztál. Oké, lett önbizalma, meg tudta magát védeni, ezt mondtam, és a határokat tudott húzni. Ezt ugye elmondtam, hogy ez nagyon jó, hogy nem abból az én állapotból beszéljünk, ugye, mert a határhúzás is akkor szokott előfordulni, amikor egy édesanyja a lányának, vagy a fiának, vagy a gyerekének, legyen az inkább a gyerekének ugye megszólítja azt az én állapotot, amiben ő mondjuk dühös lesz, általában az a gyermeki, vagy haragos lesz, vagy lekezelően beszél vele, és határt úgy tudsz húzni, hogyha ezeket megtanulod, és máshogy reagálsz a szituációkra. Vagy pedig nyíltan elmondod, hogy anya, most ez nekem nagyon rosszul esett. Általában ezt a 100%-ból 90% nem fogja megérteni, hogy neked milyen érzéseid vannak. Ugye egy mérgező kapcsolatban csak legyinteni fognak, hogyha 40-50 éves vagy akkor is. Úgyhogy Lacinak 2 darab tévhite volt. Kapott szülői mintákkal nem kell foglalkoznom, nincs rám hatással. Ezt elmondtam a sztoriba is. És azt érzem legbelül, hogy nem vagyok elég jó, és félek, hogy mit találok a múltban. Ez is egy nagyon-nagyon erős felhívás arra, hogyha azt érzed, hogy nem vagy jó, félsz, nem is tudom még mi szokott lenni, nem vagy elég jó, félsz, nem tudod megcsinálni, ezek mind intőjelek arra, hogy igenis dolgozni kell vele, és neked nem azt a programot kell futtatni, amit kiskorodban kaptál, hanem egy másikat. Ugye a kapott szülői mintákkal szembesültünk, és ő is elfogadta, hogy ezzel foglalkoznia kell, és elmondtam neki is, hogy ha ilyet érez, akkor ugyanúgy foglalkozni kell. Most egy kicsit ismételtem magamat, de értitek, remélem. És akkor, ha szeretnél te is egy változást, ha van chat, akkor egy szívecskét, vagy emojit, vagy egy lájkot, vagy nem tudom mit. Ha nem tudod beírni, akkor csak nyújts fel a kezedet, hogy te is szeretnél egy változást benne. Én nagyon-nagyon szeretnék nektek segíteni mindenben. Ott állni mellettetek,
és támogatni abban, hogy fejlődjetek, és tudjátok feldolgozni a rossz anyai mintátokat. Hisz ezt öntudatlanul is a tudatalatti programok futtatja. Még annyit a tudatalatti programról, hogy a gyermeki énünk, azok mind tudatalatti programok. Automatikus, ugye vannak automatikus negatív gondolatok is, de van automatikus programok, amik nekünk folyamatosan megy. Észre sem veszed. Ugye a tudatosság kell ahhoz, hogy ezeket észrevedd. Tudatosak nem tudunk mindig lenni, de nagyon nagy ráhatásunk van arra, hogy azokat a programokat, ugye, hogyha figyelünk, folyamatosan figyelünk, vannak rá technikák, ugye leírod, akkor észre tudod venni. És az automatikus programokat ugye a gyermekkorban kaptuk, a gyermeki énünk hozza ezt elő, és ezeken tényleg lehet változtatni. Úgyhogy mindenkit arra biztatok, hogy változzon, és akkor én készültem nektek egy ajánlattal, megmondom őszintén, úgyhogy ezt megmutatnám, ez egy 3-5 perc az egész. És akkor rendben van nektek, hogyha ezt megmutatom. Remélem, hogy mindannyian azt mondjátok, hogy igen, hogy belekezdetek, aki azt mondja, hogy igen. És akkor 3-féleképpen lehet hozzákezdeni. Csinálgatom, és megcsinálom. Én abba vagyok, és azt szeretném, hogy és abba is szeretnék nektek segíteni, hogy megcsináljátok. Hogy megcsináljátok, végigcsináljátok, és maximálisan szeretnék nektek segíteni. Ha te is ezekkel küzdesz az édesanyáddal szemben, sokszor gyerekként kezel, nem szeretnéd a rossz mintákat, a hibás mintákat továbbadni, illetve önbecsülés, önbizalomhiányod van, valamint szégyenérzeted is van, és azért félsz is ezzel szembenézni. Ugye ezt elmondtam, az önbizalomhiány, illetve a határoknak a meghúzása neked gondot jelent, és nem tudod, hogy hogyan kezdj el, eszköztelennek érzed magadat. Sokszor kritizál és uralkodik az édesanyád rajtad, illetve irányításmániás is rád telepszik. Létrehoztam egy programot, hogyha labirintusnak érzed ezt az egész, amit most elmondtam, és hogy is fog hozzá, hogy kezd hozzá minden, akkor van egy térkép, és ez a program, ez egy térkép lesz majd. Ugye 15 hetes programot dolgoztam ki, ami 3 blokkból áll, van egy első blokk. A legelső, ugye ez 15 hét. A legelső héten, legelső alkalommal itt személyesen fogunk találkozni, ahol teszteket beazonosítjuk, hogy milyen mintáid vannak. Ugye ez már a második, harmadik alkalom, de a legelsőnél nagyon-nagyon fontos az, hogy személyesen fogunk beszélgetni, teszteket fogtok előtte kitölteni, azokat átbeszéljük, és akkor utána fogunk majd tovább menni. További program egészen a 13. hétig közös program lesz majd. Azt is elmondom mindjárt. Tehát annyit kell tudni, hogy az első blokk, ugye az 4 hétig tart, a legelső alkalom az így fog szemtől szembe. És tudom, hogy egy érzékeny téma ez, és higgyétek el, hogy mindenkivel szeretnék egyesével foglalkozni, és van is rá lehetőség, de annyira érzékeny a téma, hogy a legelső alkalom azt mindenképpen így kell majd csinálni, és itt van, mindegy, mondom tovább, nagyon előre haladtam, bocsánat. A második blokk a tanítás, felismerések, ott megint közös munka lesz. Mindegyik blokk után lesz majd egy kérdezfelelek, illetve lesznek ugye tesztek, hogy azt a blokkot ugye le tudjuk zárni. A harmadik blokkunk pedig eszközöket, technikákat, illetve a gyakorlás lesz, ami nagyon-nagyon sok gyakorlásunk lesz ebben, hogy erősítsem azokat az én állapotokat, amik ugye hiányoznak. Beszélgetünk majd a szükségletekről, azt, hogy tudod kielégíteni, és hogy elégítetted eddig ki. Ugye itt fog az első 4 hét, tehát hogy feltérképezzük, hol vagy, teszteket és elemzéseket végzünk, ugye ezt mondtam, személyes lesz, a második, harmadik hét, ugye egy Facebook zárt csoportban fog majd megtörténni, ahol minden héten, hétfőn fogjuk ezt élőben megtartani, milyenek voltak a szülők, a kapcsolatok, a minták, mit kaptál tőlük, beazonosítjuk a hitrendszereket, hiedelemrendszereket, és a ki nem elégedett szükségleteket, és ez lesz az alap, ez az első 3-4 hét, amire utána fogunk majd tovább tudni dolgozni, és hogyha ezt átdolgozzuk, megdolgozzuk, akkor higgyetek el, hogy ez már nagyon-nagyon sok felismerést fog hozni. És akkor lesz a 4. héten egy kérdez, felelek és egy tesztrész is. 5. hét anyai minták, hogy hatott rád, és milyen irányban indult a megküzdési stílusod. Ez is nagyon-nagyon fontos. Sok felismerés lesz abba is, hogy te most miért viselkedsz így, hogy viselkedsz.
gyermekkori 86. hét gyermekkori fejlődési ciklusok ismertetése, kötődési stílusok. Itt is az lesz, hogy egy gyermek melyik életszakaszban hogy hat rá és mit kapott, és akkor a gátlóparancsok, a sorskönyv megismerése, hogy neked mit szántak a szülők, és akkor megint az én állapotok feltárása, a szülőkre, magatokra, ez is nagyon-nagyon sok felismerést szokott hozni mindig. És akkor lesz a 9. hét az emberi játszmák megismerése, a játszmaképlet, ezt nagyon-nagyon imádom, ezt 10. hét szokások kialakítása, milyenek rossz szokásaink vannak, hogy tudsz új szokásokat kialakítani, automatikus programok, hogy működnek, ugye ezt előbbre egy kicsit említettem, sémák, ezek a sémák, én szerintem most nem tudom, hogyha van egy BMW-d, akkor ez egy Ferrari, és ez brutálisan jó. És akkor lesz a 12. hét, vagy 11. héten még a sémák ismertetése lesz, 12. héten ezt lezárjuk, ezt tesztekkel megint, és akkor 13, 14, 15. héten pedig megint személyesen fogunk találkozni. Ott technikákat, gyakorlatokat, teszteket, elemzéseket fogunk csinálni, de legfőképpen eszközöket fogsz kapni. És azokat, amiket eddig átvettük, azokat fogom benned erősíteni. Szituációs gyakorlatok lesznek, úgyhogy itt is nagyon-nagyon sokat fogsz szerintem tanulni. És így áll össze ez a 15 hét. Képes leszel a következőkre ezzel a program, ugye be tudod azonosítani a rossz gátló szülői mintákat és a programokat, amiket kaptál. Rá fogsz jönni, hogy a szüleid miért voltak olyanok, amilyenek gyerekkorodban, és hogy miért ilyenek veled. Lesz egy térkép a szüleidről, kapcsolatokról, és legfontosabb, ami legfontosabb, hogy magadról lesz egy térkép, és ugye a változást elindítjuk benned. Az ajánlat az így néz ki, ugye lesz egy 12 lépes anyai minták sikerút, ami én szerintem legfontosabb, tehát ezek mellett ugye 15 héten ez át lesz neked adva, és akkor 15 héten keresztül minden hétfőn találkozunk, tesztek, kiértékelések, ezt mondtam, tehát ezeken kívül lesz még egy bónusz, egy plusz 2 óra konzultáció velem, ezt bármikor igénybe veheted a 15 hét alatt, te döntöd el, hogy mikor. Ha este, a hétköznap, a hétvégén, bármikor én ebben nyitott vagyok, illetve hogyha bármikor gondod van, nyugodtan majd írj, ezt mondom mindjárt tovább a Messenger csoportba. Lesz egy Facebook csoport, ugye ahol az élők fognak majd kimenni, illetve lesz egy Messenger csoport, ahol, hogyha tudsz írni, akkor válaszolok rá, és ott lesz egy közösség, ami szerintem nagyon-nagyon jó lesz, ugye, és mindjárt mondom, hogy 10 ember lesz ebbe benne. Remélem, hogy örülni fogtok neki, mert ez nagyon-nagyon sokat szokott segíteni mindig ez a Messenger csoport. Garanciák, ugye mutatom a garanciát, és akkor mennyibe kerül ez a program. Ugye itt láttad, hogy ennek az összértéke 870 000 forint. De hogyha most megrendeled, 490 000 forintot se kell érte fizetni, egy összegben ugye 249 000 forint, vagy pedig részletben ugye 3-szor 90 000 forintot kell érte fizetni. Van egy garancia, a nem tűnök el garancia, és végig ott leszek veled, fogom a kezedbe garancia, ami tényleg az van, hogyha elakadtál, nyugodtan írjál rám is, vagy a csoportba is, írok és segíteni fogok végig, tehát nem lesz olyan, hogy írsz, és akkor nem foglalkozok vele. Tehát végig ott leszek veled, ezt nem győzöm elégszer hangsúlyozni, ez nagyon-nagyon fontos. És ha nem értesz valamit, szólsz, akkor visszamegyek veled, és újra átvesszük, újra elmondom. Úgyhogy, ha nem világos, nem értesz valamit, garancia, hogy ezt előbb is elmondtam. Ha mégis elakadnál, szólj és segítek, átbeszélünk mindent. Csak 10 fő tud jelentkezni erre a programra. Ez maximum 10 fő, tehát többet nem szeretnék, mert akkor hígul a csoport, nem lesz olyan minőségben, és szeretnék mindenkivel egyesével foglalkozni, de végig kísérni mindenkit a program elejétől a legvégéig, hogy ő is átessen ezen a változáson. Hogyan tudsz jelentkezni? Mindenképpen, hogyha szeretnél jelentkezni, akkor ott tudsz, meg itt is betettem ezt a jelentkezést. A mérgezőanyák.hu per telefonon tudsz jelentkezni, tehát ha beírod a keresőbe mérgezőanyák.hu per telefon, akkor lesz egy az időpontfoglaló, és akkor egy 30 perces ingyenes konzultációsz legelőször, ahol
átbeszéljük, hogy hol állsz, mint állsz, mit szeretnél, meg én is, hogy tudjuk ezt az egészet együtt összehozni, és hogyha igen, akkor utána elindítjuk a programot. A program június 16-án indul. Június 16-án, ez egy hétfői nap, úgyhogy mindenképpen először egy ingyenes konzultációra ide jelentkezz, tehát még egyszer mondom, mérgezőanyák.hu/telefon, és ha itt megvan az időpontfoglalás, akkor utána fel foglak hívni, és akkor megbeszéljük a továbbiakat. Jó. Csak ma éjfélig él ugye ez az ajánlat, amit most fogok még neked prezentálni. Ugye elmondtam, hogy 12 lépés is sikerült, 15 hét, tesztek, kiértékelések, 2 óra bónusz, Facebook tagság, Messenger tagság, garancia. És aki ma jelentkezik éjfélig, annak nem 15 hetes lesz az a program, hanem 20 hetes. Azaz plusz 5 alkalom lesz velem, amiről csak a sémákról fogunk beszélni. Az alapszükségletekről, a megküzdési stílusokról, és különböző technikákat fogok tanítani neked. Tehát nem 15, hanem 20 hét, hogyha ma éjfélig fogsz jelentkezni, plusz ugye nem 2 óra konzultáció, hanem 3 óra konzultáció. És ez úgy fog kinézni, hogy ugye 20 hét, 13 hétig, 12 hétig folyamatosan, ugye lesz a közös program, a 13 héttől 20 hétig így szemtől szembe egyesével fogok veletek leülni, és úgy fogjuk gyakorolni ezeket a sémákat, illetve az új gyakorlatokat megtanuljuk majd. De csak akkor, hogyha ma éjfélig ugye jelentkezel. És akkor itt is van ugye 3 órás konzultáció, a 20 hét lesz benne, garanciák ugyanúgy benne lesznek, Messenger tagság, Facebook csoport, tesztek és a kiértékelések, és a 12 lépéses anyai minták sikerút. És akkor még egyszer mondom, a mérgezőanyák.hu/telefonon tudsz jelentkezni. Mi lesz, ha jelentkezel? Fel fogod ismerni az ismétlődő helyzeteket, és fogsz tudni változtatni rajtuk. Tudni fogod, hogy kommunikálj a szüleiddel, és a határaidat hogy tudod majd meghúzni. Tudni fogsz új technikákat is, eszközök lesznek majd a kezedben. Igen ám, de mi lesz, hogyha nem jelentkezel? Nem jelentkezel, minden marad ugyanígy. Szeretnéd? Minden marad ugyanígy, fel fog tűnni, hogy mások fejlődnek, és te ugyanabba a programba futsz még folyamatosan. Tehát te döntöd el, hogy melyiket szeretnéd. És akkor én a végéhez értem ennek az egésznek. Remélem, hogy tetszett ez a kis előadásom. Úgyhogy még egyszer mondom, jelentkezz a mérgezőanyák.hu/telefonra, és akkor hagyj kérek tőled egy visszajelzést. Ha van chat, akkor ide, ha nem, akkor e-mailbe küld már el, kérlek szépen nekem, hogy tetszett, mi volt a legjobb, hogy érezted magad. Úgyhogy én nagyjából ennyire gondoltam. Ha van valami kérdésed, nyugodtan írd meg nekem, vagy a chatbe, vagy e-mailbe, úgyhogy válaszolni fogok rá. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és akkor ne felejtsd el, ma éjfélig 15 hét helyett 20 hétig, illetve 2 órás konzultáció helyett 3 órát tudsz majd igénybe venni a mérgezőanyák.hu/telefonon. Én nagyon-nagyon örülök, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy meghallgattad ezt az egészet. És még egyszer mondom, nem ér annyit az élet, hogy azokkal a rossz mintákkal dolgozzuk, és vigyük végig az életünket, és ugyanabba az ismétlődésekbe menjünk bele, ugyanabba a rossz párkapcsolatba, és ugye ez kihatással van arra is. Úgyhogy a következő webinár az szerintem 2 hét múlva lesz majd, úgyhogy várlak oda is majd szeretettel, úgyhogy minden jót kívánok neked, sziasztok!